Üdv mindenkinek, sziasztok! Itt vagyunk egy újabb forgatási nap reggelén, csodálatos időben, még azért vagyunk kabátban, mert még reggel van, de én mindjárt le fogom venni. Viszont ami nagyon fontos hír, és azt gondolom, hogy az első elkövetkezendő időszakunkat befolyásolni fogja, az az, hogy azért a pályán történtek változások, János. Kicsit ezt helyezzük képbe a nézőket, hogy mik, és mire számíthatunk a jövőben, hogy majd mire ne kommenteljenek, mert már most előre ideges vagyok. Igen. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Ne legyél. Alapvetően sok változás lett, de ami számunkra a legfontosabb az, hogy a hátsó egyenest azt újra aszfaltozták, és mind a két irányba most itt Csabival kimentünk, szélesebb lett. Emiatt ugye a hátsó sikernek a bejárata az egy teljesen más. Elvileg így majdnem egyenesen meg lehetne csinálni, de hát most egy Csabival egy negyed óránk azzal telt el, hogy kibójázzuk, hogy kb. Az eredeti nyomvonalat használjuk. Ugye a kijárat is ott a hátsó kanyarban, amit mi nagyon szeretünk, az is szélesebb lett, oda is raktunk bolyát, hogy ne legyen annyira széles, úgyhogy igazából kb. Ugyanazt a nyomvonalat használjuk, de mivel új az aszfalt, ezért nem tudjuk még, hogy mennyivel tapad jobban, kevésbé. Ugye a Hungaroringen már sokszor volt az, hogy mentünk új aszfalton, aztán még rosszabb lett a dolog. Igen, de itt mondjuk egyenesben van ez főleg. Hát ott, olyan... hogy mennyire úszik majd el azon a... Ja, hát azt nem tudom. Igen, tehát az egyenesre való kijárat. Tehát jó odaraktatok bójákat, mert például driftautókkal, mint majd az E30, ott majd akkor a bójákat is arrébb tudjátok rakni. Igazából én amikor megláttam, azt mondtam, hogy a kifutópálya épült hátra, tehát így is lesz hely. Tehát, hogy de hosszabb nem lett. Hosszabb nem lett, de hogyha gyorsulós versenyes műsort akarunk, akkor azt ott fogjuk rendezni ezek szerint. Egyébként simán. Bár ugye itt az elején is van egy átalakítás, igen, hogy az első sikán is át lett kötve egy betoncsíkkal, de azt nem használjuk. Az nem zavar bennünket. Úgyhogy gyakorlatilag sokkal többféle nyomvonal lesz, mert még azt is láttuk, hogy lesz egy ilyen, ami bejön itt a földre, de hát azt meg pláne nem használjuk, úgyhogy ennyi. A mai adásban két érdekes autót hoztunk nektek, első körben egy Exceed-del fogunk kezdeni. János, mit kell erről az autóról tudni? Én azon kívül, hogy nagyon tetszik ez a modell, azon kívül azt tudom elmondani, hogy Zami, aki a másik autó tulajdonosa, és akinek volt már egy driftautója, ő idejött hozzám, hogy ez mi, egész jól néz ki. Alapvetően hogy majdnem csúszik mindenhol. Ezzel, nem jó helyen hajt, mondtam neki. Ezzel szoktam találkozni. Gyakorlatilag a Kia kínálatában szerintem a Proceed meg az Exceed, amire a legtöbb ember rákérdez, hogy ez micsoda és hol lehet ilyet venni. Igen, ilyet teszteltünk már régebben, pont ezzel a motorral nem tesztelhettük, mert ez a modell frissítés után az 1.4 turboról lecserélődött 1.5 turbóra, és mild hibrid lett, és ugye ez egy ilyen, ráadásul dupla kuplungos váltóval. Hát akkor megyek én is. Ugye ez a nehezen elhelyezhető, mert a Kiának annyi ilyen szabadidő autója van, hogy ez egy crossover, de nem összkerekes, ebből van rendes plug-in hibrid is, de rendes elektromos még nincs, de szerintem még az is lehet, hogy lesz, szóval ez egy ilyen nagyon jó pofa méretű szerintem autó. Feleségemnek is nagyon tetszik, tehát én is szemezek vele már egy ideje, úgyhogy érdekes lesz, mert szerintem jó is. Így emlékeim szerint jó volt vezetni a plug-in hibridet, de ez most ez teljesen más, ez ugye miatt könnyebb is lesz, tehát még az is lehet, hogy jó időt megy. Milyen teljesítmény adattal szolgálsz? 150 ló, nem 160, bocsánat, 160 lóerő, ugye ez az 1.5 turbo most ennyi. De Madár meg szállt? Madár és ugye mild hibrid, tehát attól nem várjunk csodát, hogy az mekkora fog rá segíteni. És akkor valószínűleg a második embernek megint rosszabb lesz az élete, csak mit vársz. Aha, hát akkor én kezdem, igen. Figyelj, Jani, hogyha ezzel így szimpatizálsz, már volt olyan forgatási nap, ami után én döntöttem egy autó beszerzéssel kapcsolatosan, úgyhogy veszélyes. Képzeljétek el, hogy hány néző lehet így? Reméljük sok. Játszátok le. Figyelj, nekem tök szimpi az autó. De melyik volt az? Most már érdekel. Ezt most nem vallhatja be. De... Én szerintem a Merci kis busz, nem? Ja, Marco Polo. Egyébként emlékszem, hogy a Marco Polóban ott oda voltál meg vissza. Igen, bár annak a teteje volt egy picit nehéz, és úgy érezni. Hát mert rajta volt a sátorra. De emlékszem, a Remből is nagyon nehezen szedtük ki, sőt az utcai forgatáson is nagyon nehezen szedtük ki. Nem vettem Remet még. Nem. De azóta szoktam néha nézni azt a műsort, és Tomot is mondtátok. De egyébként tök jó volt ez a kocsi. Én a thumbnail-ét nézem meg annak a műsornak, mindig jól néz ki, hogy itt van a kocsi. Na játszátok le! Hát, megmondhatod. Mehet. Nézzem meg az új pályát, hogy igen. Jó. Mennyire tetszik. Jaj, ki az? Ez is 7 éves garanciás, mint minden? Hát mindenki az mostanában. Azért az menő még mindig.
És egyébként egy mellékes info, hogy a srác hozta, mint kirőlött az 1.6-os Vitarát, és azt cserélte erre. Ó! Úgyhogy ez is egy akkor ő az egy visszatérő vendég. Igen, és egyébként mondtam neki, hogy szerintem jó választás. Tehát, hogy a Vitara után következő lépcsőnek szerintem ez egy jókos. Nem merném kijelenteni, hogy a Vitaránál számomra közelebb áll a szívemhez, de jobban tetszik. Igen. Ez egy szexi autó. Én kimerem jelenteni, hogy nekem közelebb áll. János, képzeld el, ez lesz az 5. Kiánk. Mondjuk ne felejtsük el, hogy ebből 2-szer ugyanaz volt ugye a Stinger, amit egyszer János behajtott az erdőbe, aztán visszahozott. Egyébként a Stinger vezet a legjobb idővel a Kiák között 49.3-mal. Amit szintén nem egy acélos idő. Ami még nem egy acélos idő. Van Pro Seed GT-nk 50,9-el, és van Seed GT-nk 51,721-el, ugye az még egy régebbi, igen, még fiatalabb korunkból. Nem rossz. Alapvetően ugye, mivel ez azokhoz képest egy megemelt autó. Guruljak vele egy kört? Guruljál. Nyugodtan, persze, hadd melegedjen meg. És nagyon vicces, mert egy Seed van a hátulján matricában. Igen. Ez tök vicces, imádom. Volt egyszer egy olyan ezt megint nem kéne elmesélnem, mert a Roli be fogja vágni. Volt egyszer egy olyan karácsony előtti ilyen mézeskalács sütés nálunk, hogy mindenki picit alkoholos állapotba került, és rendesen elkezdtük belelátni a különböző mesefigurákat a mézes kalácsba. És az volt, hogy a feleségem egyik barátnőjével megláttuk Seedet benne, és rendesen megörültünk egymásnak, és egy olyan 40-45 perccel később kiderült, hogy teljesen máshol látjuk. Ja. Azt hozzá, hogy sikerült összeveszni, hogy melyik a jobban Seed. Igen. Mindegy. Szóval, igen, ne igyatok alkoholt. Egyébként, mivel ez egy autós műsor, főleg ezt kéne közvetíteni. Ja, tényleg, soha ne igyatok alkoholt. Don't drink and drive. Tényleg mennyire befolyásolhatja az új aszfalta időinket? Nem lehet tudni. Hú, mivel ezt a Hungaroringen sokat végignéztük, főleg ugye a utolsó kanyart rengetegszer újra aszfaltozták, és tényleg volt, hogy rosszabb lett. Hiába új aszfalt, ez az olaj kivált belőle, tudod, ugye esélyben kb. Vezethetetlenné vált a pálya, amúgy meg nem lett gyorsabb. Nehéz megmondani. Most a nyomvonalat szerintem kb. Eltaláltuk, mert nézegettük rendesen drónfelvétel minden, hogy pont ott legyen, de tapadásban az biztos, hogy különbség. Egyébként itt is az első sikánban, ahol a fehér aszfalt volt, ahol a rallycross autók felcsúsztak, azt is újra aszfaltozták, hogy az egy gyengébben tapadó felület volt, most az elvileg jobb lett. Én úgy mondom, hogy biztonságosabb lett a pálya. Aha. Azzal, hogy szélesebb, ugye eleve, nyilván, ha nincs is szűkre lebolyázva, mint nekünk, ha valaki így autózni jön, szerintem. Figyelj, az első 2 kanyarból egész jó mozgása. Szépen húzta a hátulját maga mögött. Mondom, nekem ez a kocsi úgy... Nem vagyok egy szabadidő autó rajongó, mondjuk szerintem ez pont egy ilyen normál autó, meg egy szabadidőtől között igen, van valahol. Igen. Ugye a CX-30 hasonló szerintem, bár az is egy picit magasabb. Az is magasabb ennél. De az is egy ilyen hasonló filozófia, hogy nem annyira durván szabadidő autó. Igen, nem tűröngél. Az például egy tök jó dolog, hogy kicsit igen, de nem annyira, mint gondoltam. Szépen váltogat is. Igen. Nem ment át a bal oldalra. Nem, az bízik benne, hogy jól fordul. 95-tel tudott átmenni a mérési pontnál. Az nem olyan rossz. Sima utcai gumis, utcai autó. Ja, ráadásul azt hiszem Premacy van rajta. Igen. Tehát, hogy még ráadásul ilyen eco irányzatú gumi. Ezért hullámzik egy kicsit sokat, hogy lejön a sikárról. Igen. Ott látszik egy picit lágyabb. Na. Egész mélyről kigyorsít ahhoz képest. Bizony. Pedig hát gondolom a sper fogalmát ne keressünk benne. Nem. Na halljuk, mit tud. Inkább arról beszélgettünk, hogy a sávtartót ki kell kapcsolni. Mert állítólag néha bezavar. Időmérés vagyok. Első kör 52,274 ezred. Teljes idő 1 perc 46,342 ezred. Azt kérlek szépen, a Kiák között alapvetően az utolsó hely, viszont ugye ez az első hibrid Kia, és nagy abszolútban pedig egy 384. idő, 208 GTI,
Mondjuk az baj, hogy azzal egy idő. Igen. A Tamahának az első ideje, amikor még nem volt megokosítva. Toledo 1.4 TSI, Lexus SC 430. Viszont ami egy modern autó, és tudjuk hova hasonlítani, a nem olyan régen bemutatott új Astrából a 130 lovas 1.2-es turbó. Azzal konkrétan majdnem 1000-re egyformát megy. Szerintem úgy, hogy ez egy magasabb építésű autó az. 52, Wow. 42 lenne, azt nem így Hívjuk a VRC-seket, hogy felejtsenek el mindent. Siskebab. Nem, 52-274, amire pont azt mondogattam, hogy a kiák között alapvetően az utolsó, viszont egy érdekes adat, hogy szinte 1000-re azonos a 130 lovas 1.2-es Astrával, a 2022-essel, amire Jani azt mondta teljesen jogosan, hogy annál az egy magasabb építésű autó, akkor ez nem olyan rossz eredmény. Nem, figyelj, nekem a viselkedése, a futóműve, meg ahogy úgy megy, az kifejezetten tetszik. Magyar utakra meg kifejezetten tök jó lehet, mert azért lágy, de nem nagyon billeg, és tök stabil a kanyarba. Egyenesen nem jó, de ez az alapmotor gyakorlatilag. Igen, és a rajtnál is, tehát hiába padlógáz úgy szépen elindul. A szokásos dupla kuplungos kíméka. Majd egyszer elindul, szóval, de mindezeket figyelembe sokkal jobban fordul, mint ahogy egyenesen megy. A fék volt egyszer meglepő, mert mikor először fékeztem a sikánhoz, akkor úgy hűha, de aztán utána meg a hátsó egyenes végén ott meg mint a szög megállt. Tehát, hogy az szerintem ilyen kicsit hangulatfüggő, hogy éppen mekkorát fékez, de lehet, hogy ott még úgy nem állt össze a kép, vagy megint a rázóköbb kicsit elbillentette. De kanyarban nagyon jó volt, és picit a hátulját is hajlandó megmozdítani, nem csak olyan buta ortolós, szóval az egyensúlya nekem kifejezetten tetszett. A tulaj felé fordulva mondom, hogy jó vétel volt, mert ugye hát megveri a régi autót bőven, hiszen majdnem a ugyan téli gumis vitarás idejét tudja. János, azért próbálkozzál te is egy kört. Szerintem Szilvinek jó lenne. Már kampányolt. El se kezdtük a forgatást, már vettünk egy autót gyakorlatilag, mondjuk ki. Nem, ez tényleg egy Akkor gyakrán már most. Arról mesélj, mert Janitól is kérdeztem, hogy milyen lehet a változás a pályán, milyen a változás a pályán, mert neked már van tapasztalatod, mit érzel? Fú, rengeteg. Szerintem ahova kiraktuk a bójákat, azok körülbelül ott vannak, ahol régen voltak. Az új aszfalt rész egy nüanszal jobban tapad, de ez köridőben szerintem nagyon minimálisat jelentkezik, mert az legelső kanyar belső íve, de ott sok tapadás eddig se kellett, tehát hogy nem az volt a lényeges. Ami számottevőbb, hogy hátul erre a hosszú egyenesre ráfordulunk, és az új aszfaltra érsz, ott egy picit jobb a tapadás, mint eddig volt. De az csak a kanyar kiárat, az utolsó néhány méter a kanyaron, tehát maga az ív ugyanaz, csak a legvége, tehát ott ha addig nagyon necces, akkor szerintem az ott pont el fog férni. Minimális. A sikánt ugyanúgy csináljuk így, hogy beszűkítettük bójákkal, a sikán rámenet az körülbelül ugyanott van, tehát ettől szerintem most per pillanat nem hiszem, hogy jobb lesz ez az autó, tényleg ilyen kellemes. Szuper. Kívülről is egyébként azt láttuk, amit most te is nézhetsz, hogy nem nagyon dülöngél, nagyon szépen húzta a hátulját, főleg az egymásból következő kanyarokban ott a rajt utáni részen, és ahogy itt majd jön közelebb hozzánk Kenny, akkor is fogod látni, hogy nem dülöngél, tehát én egészen vállalható. Nagyon jól eltaláltnak tűnik a futómű hangolása, mert ennek ellenére nem kemény, nem pattogós, tehát olyan finom, komfortos, de nem dülöngél, nem ugrál össze-vissza, tényleg nagyon jól eltaláltnak tűnik így, amit ebből. De itt a rázóköveken is olyan jó indulatúan. Szépen egyet belerugózik nyilván, hiszen az kell is egy ilyen autótól, de nem ilyen émeítően billegős, teljes zacskó feeling, hanem nagyon kellemes, hogy egyet belerugózott, szépen ott marad és fordul. Itt a kanyartempója meglepően jó az autónak. Az átmeneti sebességetek egyébként teljesen megegyezik, 95 volt a Janinak, és te is annyival tudtál szakítani, ami összességében egyébként nem rossz, hogy annyival kezditek a sigánt. Nem, az egy ilyen autón abszolút. Igen. Vállalható idő, vagy sebesség. Ugye nyilván a dupla kuplungosoknál ezzel a finom belegurulásos indulással próbálják a darabosságot megoldani.
A hétköznapi használatban ez jó, csak egy ilyen állórajtnál nem az igazi. Igen. De hétköznap meg ugye egy normál dupla kupingos nagyon darabos lenne. 52,860 ezred. A teljes idő 1 perc 39,384 ezred. A második kör az övé volt, az első bőven a tied 6 tizeddel, úgyhogy megmaradtunk ennél az 52-274-nél. Szerintem ez teljesen oké. Ez egy tök oké idő. Ez nem csak szép, de jó autónak Igen. is tűnik így, amit ebből itt le tudunk vonni, legalábbis az én olvasatomba. Vállalható bőven. Ja. Főleg azért Magyarországon azért tükörsima utak, hát hogy mondjam. Ritkán. Igen. A reptéren. Ó, van egy kis illat. Igen. Szaglik. Kaptál egy 6 tizedet az első körön, és egy minimálissal talán tied a második kör, de látványra ugyanolyan jó volt. Mit éreztél, János? Alapvetően nagyon tetszik az autó. Az a furcsa benne, hogy a gáz így késik egy picit. Tehát, hogy És az olyan tompa. Igen, tehát hogy nem olyan gyors a gázreakció, de amikor ugye elkezd indulni, akkor viszont már jól megy. Ahogy viselkedik kanyarban, az pedig tényleg szenzációs. Tehát szerintem ilyen autótól ez nagyon meglepő, hogy ennyire... Tényleg az első forgatás is vettünk egy kocsit? Ja, nem. Nála ez tovább érlelődik. Igen. És sokkal, Ja, te vagy a gyorsabb, te vagy az impulzus vásárló. Sokkal inkább. Igen, meg ha nejemnek kell venni, még tovább érlelődik. Hajaj. Igen. Tehát, hogy nekem nem ilyen típusú autók tetszenek, de alapvetően szerintem tényleg az alapképességeihez, vagy a kategórián belül. Mondod, nem neked. Igen. Tök jó, szerintem az 52-274 jó idő. Egy kis reklám, és már is átugrunk a mai adás viccesebb, vagy hát legalábbis többet csúszkálós részére. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Na és akkor játszunk egy kicsit, vagy legalábbis vicceskedjünk, hiszen hát azért most már driftautóval mentetek elég sokat, itt volt vele jobb, szebb, forgás, bója, minden egyéb, és hát Zami azért hozott már nekünk egy elég komoly kocsit, amivel egyébként úgy emlékszem, hogy élvezettel is autóztatok. Most elhozta a játszós autóját, amivel kezdte a szakmát, és hát hogyha egy kicsit így körbenézzük az állóképeket, hát Jani úgy fogalmazott kamerán kívül, hogy nem nagyon van rajta épp ellen, de talán tető még nem volt. Mesélj egy kicsit Igen. az autóról, János. Nem, utána észrevettem, hogy a motorháztető sincs összetörve, de mondtam, hogy valószínűleg azért, mert nagyon sietnek, leszedik, és mondta, hogy így van. Aha. Tehát azzal spórol. Igen. Igazából tényleg ez egy ilyen E30-ra épített ilyen tanuló driftautó, és ugye mivel tanulásra szánták, ezért ha összetörik, azt mondta, hogy ez tök normális, tehát és akkor nem kezded őrült módjára visszaépíteni, hanem még megy, addig az így jó. Hát láthatóan már volt egy-két sérülés vele. Ami nekem aggasztó, azt mondta, hogy ezt nehezebb vezetni, mint a Nissant. Úgyhogy majd egy biztos többet kell szokni. Én már ugye kicsit füzögettem, hogy majd tanítson engem driftelni, mert nekem ez amúgy se a legközelebb álló irányzat. Amúgy pedig egy 4 literes V8-as van benne. Mi más? Igen, egy kis Az tuninggal. E30-ba széria volt. Igen. És ugye a másik, ami szintén ilyen drifteseknél megszokott, hogy ugye 30D váltóval. Tehát, hogy Az mindent tud. igen, így 337 lóerővel, jól emlékszem. Ugye sper van benne természetesen, alapvetően ugye láthatod, hogy ilyen ez a driftes nyomtáv és kerékdőlés és minden. Tehát ugye hátul nulla előbb. ugye kicsit nem olyan bonyolult a E30-nak az első futóművel, azért azt mondta, hogy kicsit nehezebb ugye a maga kis szögbe driftelni, tehát csak a nagy szöget szereti, ezt majd neked mondom. És hát kíváncsi leszek így, mert tényleg azért szerintem ez a belépő szint, ugye az nem olyan őrült teljesítmény, de viszont nehezebb vezetni. Tehát, hogy Játszátok le. Azért nem kérdezem meg a Csabitól, mert tudom, hogy nagyjából ő már válaszolni is akar, mert inkább menne, mert végre játszhat egy kicsit. Játszátok le, hogy ki kezdi. Hát, mehet. Én Melegíts be magadat, igen, meg a nézőket is. sisakos, ugye? Hát sisakos, igen. meg nem kabátos szerintem. Nem kabátos? Hát be fogsz sülni benne. Jó. Úgy se hallatszik a hangod. Főleg, hogy tornázol sokat. Az nem jó, ez még egyszer szerintem, hogy jó így? Ez most így be van zárva. Ja, így van bezárva. Igen.
Ugye forlatot veszi. Az nagyon vicces, hogy egy háromajtós karosszériáról beszélgettünk, és a Csabi beült a B-oszlop, ehhez képest a B-oszlop mögé. Ugye hátrébb van minden, mert Hát látom, de hát annyira kínosan pedálsor néz van ki. benne, ugye, tehát nem hagyományos pedál van. Nagyon vicces. Milyen érdekes, hogy erre az autóra lettek a lelátón. Mi? Ha? Akik eddig lent kovályogtak a parkolóba, hirtelen mindegyik fölterjedt. Most fogadjuk, hogy szét fogja rakni ott a bolyákat, és mehetünk majd pályát igazítani. De most megfogta. Viselkedett. Hát még. Rendesen azt vettem rajtad észre, hogy azzal, hogy itt a műsorban sokat mehettek, viszonylag sokat mehettek driftautóval, hogy azért kezdted ezt meg szeretni, vagy legalábbis meg akarod tanulni. Igen, hát ugye minden szakágat én szívesen kipróbálok. Csabának nem lesz ezzel problémája. Én úgy érzem, ebből, a kis melegítőkörből. A harmadik az nem. Megvan a harmadik is, Ötögös. meghoztuk. És úgy látom, hogy harmadik az jó is neki. Ott is még lóbál egy. Persze, hát miért ne? Épp ráérünk, lóbálgasson csak. Sok-sok? Nem sok? Nem, basszus, kiadta neki. Figyelj, és még így is gyorsabban megy át a mérési ponton, mint a Seed. Igen. Vagy Exceed. 100 kerek. Ez 5 km/h gyorsan. Hova siet? Ugye? Na most ott túlkultúrált már magát. Hát, Ez már látszik jól. Ott próbálkozik befele is, mert igen, nagyon rendetlenkedni akar. Amíg messze van, addig nem érdekel, hogy keresztben legyen. Amikor itt rendetlenkedik, akkor vagyok egy kicsit parába. Meg egy ilyen beengedéstől vagyok parába. Zami, elengedhetjük a bajnokságba? Simán? Meg vagyok nyugodva. Mérés vagyok. Az első kör 54,880 ezred. Nem mintha számítanak. 1 perc 42,201 ezred. Mennyi öltözködjél. Azt hallottam, hogy tanácsnak azt bírtad mondani a Janinak, hogy nincs elveszett helyzet. Így van. Ezt fejtsd ki egy kicsit, légy szíves. Nagyon tetszett. Nagyon tetszett. Lehet, hogy két autót vesz. Szóval, hogy nagyon-nagyon tetszett. Persze darabosabb, mint a igazi profi driftautó, de nagyon jól csúszik, és tényleg az, hogy ilyen nagy kormányszög van, meg minden. Igen, azt mondtam, hogy akkor nincs elveszett helyzet, nyugodtan
mert kezelhető nagyon jól. Ugye a teljesítmény jól adagolható, ugye itt még nincsen mindenféle őrület, ami megzavarna, úgyhogy nagyon-nagyon kellemes élmény volt. Nekem kifejezetten tetszett. Ugye viccesen még azt is mondhatod, hogy lehet, hogy 2 autót veszünk? Ja, igen, hogy lehet, hogy 2 autót veszünk. Kicsit más irányzat. Nem tudom, megkérdezem, hogy sérülésmentese vagy, hogy vagyunk ezzel. Ezt olyan adásvételével lehet átvenni. Igen. Megtekintett állapotban, sérülésmentesen, friss műszakival, női tulajd, nem dohányzó, csak autópályán. Garázsban és csak autópályán Németországtól Pestig. Keresztbe. Figyelj, nagyon jó munka, elképesztő jó. És azon gondolkoztam, hogy szétvered a kigyorsításon a hosszú egyenesre a pályát. Nem. Rendes kultúrát. Én teljesen kultúrát voltam, mindenhol a pályán maradtam. Mindenhol? Mindenhol. Azt néztük, hogy a sikánba dobtad be nagyon szép agresszíven, ebbe az előttünk lévő kanyarba is, a jobbosban nagyon-nagyon meg tudtál érkezni keresztben, nagyon komoly szögekkel. Oda, ahol most a Jánosunk van. Zamitól azt kérdeztem egyébként meg, mert ilyen nagyon elismerően csettintett meg röhögött, és mondom, hogy küldhetjük a Csabit a bajnokságba, szóval hülye simán! Ilyen kis amatőr parkolóbetyárnak. Jobb volt annál, ez a hír jött. Úgyhogy jó is nézni egyébként. Jó móka egyébként, nem tudom, tehát az, hogy ez hogy kell még időre, meg pontra, erről fogalmam sincs, de hogy jó élmény, az biztos. Mindig a lehetőség kevés hozzá, hogy ezt most már ugye egyre kevesebb helyen lehet csinálni nyilván. Igen, ugye ez az egyben, hogy a versenypályán se szeretik. Igen. Második körben Jánosnak is jobban összeállt a szekér. Meghallgatjuk az időt, nem mintha az fontos lenne, de... Hát ez nagyon mókás. Még mindig azért, akárhogy is nézzük, azért ez a benzinszag, ez megfog. Elképesztő. Úgyhogy... Igen, meg ennyi, ha valami keresztbe megy, azért az... Első kör jó 53,393. Fú, nyert? Teljes idő Nyert. Másféle. 42,1. Erről sietett. Hát... Bevallom, nem izgatott a köridő. Nem? Ebből is látszik, hogy még időre nem tudom ezzel, hogy kell menni. Így a Sorert azt, mint driftautót meg tudta verni. Na! De hát azért Zami másik autójától jócskán le van maradva, de hát nem is ez volt a cél, hanem a szórakoztatás. Hát figyelj, fél siker, mi már szórakoztunk, remélem a nézőknek is tetszik. Most, hogy megérkezett, esküszöm, megvan nektek az És megint Dübejövünkből az a rész, amikor a Roncs Derbin versenyeznek egymással? Frankon úgy néz ki, mint a lóga hátulja, amivel ugye ezért ment, Terence Hill. Annak lógott így a hátulja, meg az volt így körbetörve. Úgyhogy remélem ide majd Roli bevágod ezt a képet, amire gondolok. János, hát először is gratulálunk. Csabi epésen megjegyezte, hogy megvert. Mindegy. Igen, másféle gyorsabbat mentél, és így egyébként a Toyota Soares időt le tudtad verni a driftautók közül. De gondolom nem ez volt a lényeg. Fáj a könyök? Aha. Ajaj, beverted? Hát kb. Minden elkormányzás. Nem tudom, Csabi hogy oldotta meg, de én már az első körben szétvertem a Igen, környet. nagyon közel van az ajtó. Milyen az élmény? Hát nagyon jó. Hát ugye látszik, hogy nekem ezt tanulni kell. Ezek az átváltások nem mennek, néha átmegyek ortolósba. Szerintem ugye az a baj, most már kezdek rájönni, hogy túl sok kormányt adok, és akkor ugye nem tapad meg az elejét. Tehát, hogy én mindig is Csabinál sokkal jobban bekormányzok egy kanyarba, és valószínűleg túlzásba viszem, és inkább a gáz kéne nyomni, hogy átlibbenjen. Én meg mint az őrült tekerem a kormányt, és akkor mindig, ez sok volt. De a második köröd az sokkal egységesebbre sikerült már. Igen, ott egyébként váltottam egy lyukat is, tehát a negyediket nekem se sikerült berakni. Alapvetően én úgy éreztem belőle, hogy bénázok folyamatosan, de egyébként meg jó vezetni, meg tényleg ez, hogy pont az erő van benne, amikor így még ilyen békés az egész, mert ezek a 6-700 lovasok azok
bármit csinálsz a gázpedállal, akkor már egyből üvölt a motor, és szerintem minden fokozatban kipörög a kerék. Ahhoz képest kisebb a tapadás is. Igen. Tehát ez maga... ilyen szempontból viszont kezelhető. Igen. Az egész jelenség úgy egy barátkozósabb szerintem. Tehát tanulni szerintem egy tökéletes autó lenne, majd Zamival megbeszéljük, hogy ezt hogy lehetne. Látok én itt valami biznisz, Zami. Igen, tehát szerintem nagyon jó pofa, meg tényleg, ha valaki drifttelni akar kezdeni, szerintem valami ilyesmivel érdemes elkezdeni, amit egyrészt nem is sajnálsz, másrészt meg pont az erő, amikor meg a kanyarsebesség, amikor nem félelmetes az egész, mert például ugye Csabi nem mehetett annó a másik BMW-vel, igen, az brutális tempókat tudott, azon olyan tapadás volt, hogy ahhoz képes kellett, hogy 700 lovas legyen a motor, meg különben visszatapad egyből, úgyhogy ez egy másik irányzat. Tényleg az, hogy egyfolytában tekerni kell ebbe a kormányt, miközben a többibe általában egy pörög magától. Ez más, de mondjuk a Ladára meg hasonlít, mert a Lada meg ilyen, csak az meg ugye jóval gyengébb, a Ladával meg nekem ez jobban tetszik. Bocsánat. A Lada drágább sokkal. Nem a külcsíny. Na hát akkor végképp jobb kombináció. Megállapodtatok. Ezek voltunk mára, kövessetek bennünket Instán, Facebookon, YouTube-on, kövessétek Zamit is, hogyha akartok a driftről többet tudni, és jövő héten találkozunk. Sziasztok! Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Professzionális küzdősport és fitness felszerelések a BP Fight-tól. Sütőipari gépek forgalmazása és szervizelése a ProGape Goldex Kft-től. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.